rasszistának titulálta és bocsánatkérésre szólította fel Farkas Félix az LMP társelnökét, aki kritizálta egy pályázatnál a nyertesek szakértelmét. A vádakat elutasítja, a stúdióban Hadházi Ákos. Gátszakadás is bekövetkezhet a római parton, derül ki egy szakértői tanulmányból. Szerintük a fővárosi közgyűlés hiányos ismeretek alapján hozta meg a rossz döntését a mobilgát ügyében. A stúdióban Lányi András. De előtte Hadházi Ákos, aki sok minden volt már, de rasszista még nem a mai magyar politikai körökben, viszont ezt a bélyeget most megpróbálják önre ráütni. Mit szól hozzá? Voltam én már rasszista, amikor a Híd a munkavilágába nevű teljesen ellopott programot bemutattam, akkor Farkas Flórián is ezzel próbálkozott, és ehhez képest azért elég sok minden kiderült, hogy azt gyakorlatilag ellopták. Amikor ezt ma olvastam, reggel fölkeltem, és olvastam ezt a nyilatkozatot a Farkas Félixtől, roma szószóló, én nem nagyon hallattam még a szavát, tehát ez az egyik, ez háborított leginkább fel, hogy szerintem lett volna miért szólnia a szót, de ezt nem hallottam. Akkor azért felbosszantott, tehát ez piszkosság, aljasság, szemtelenség engem rasszistának mondani azért, mert elmondom, hogy hogyan lopják el az övéiktől a saját pénzüket, az ő számukra adott Európai Uniós milliárdokat. De azért ha azt kérdez, hogy mit szóltam utána, azért megnyugodtam, és örültem is neki, mert egyrészt úgy tűnik, hogy nagyon valódi problémáról beszéltem, amikor az újabb 2 milliárdos projektről beszéltem. Másrészt ez egy lehetőséget adott, például itt elmondjam, bemutassam ezt a 2 milliárdos projektet, úgyhogy megköszönöm Farkas Félixnek, hogy beszélhetek róla. Természetesen visszautasítom ezt a kifejezést. Na, egyre jobb politikai kommunikátor, mert láttam, hogy amikor hozzá beszél, akkor kinéz a kamerába, mintha ön lenne a műsorvezető és a nézőknek, de akkor ezek szerint Farkas Félixnek beszél. Mindjárt átérünk a konkrétumokra, de egyet mondjon meg nekem, ez most politikai kommunikációt fogok kérdezni. Amikor kiad egy közleményt, vagy beszél róla, majd ezt követően jön egy válaszlevél, amiben ön rasszistának hívják. Majd ezt követően ön visszautasítja azt a közleményt, és már nem tudom, hanyadik közleménynél tartunk, akkor hogy is mondjam, sok közlemény között elvész a gyerek, tehát hogy értik-e egyáltalán az emberek, hogy miről van szó, mert megint nagyon fontos kérdésekben, nem feltétlenül csak politikai kérdésekben, a politika gyakorlatilag tönkretette önmagában a kommunikációt, tehát a megértését annak, hogy mi történik. Hát én azt hiszem, hogy azért ez kőkeményen érthető, vagy nagyon egyszerűen érthető. Én bemutattam egy projektet, elmondtam, hogy nem álltak le. Tehát ugye a Híd a munkavilágában programon ma már elég sokan hallottak, tudják azt, hogy egy az egyben elloptak ilyen roma felzárkóztatása, egy nagyon fontos program lehetett volna, egy az egyben ezt eltüntették, semmi nem lett belőle. Erre, amikor én beszélek róla, akkor rasszista vagyok, én ezt meg természetesen visszautasítom, és még egyszer mondom, megköszönöm, mert így elmondhatom, hogy mi történt itt, mert egészen döbbenetes dolog történt. 2 milliárd forintot megint sikerült gyakorlatilag egy nagyon fontos célból eljátszani. Említette azt a szót, hogy megint, akkor ez a hanyadik megint, és összességében az ön narratívája szerint, amit majd ők visszautasítanak, mennyi pénzt tűnt el, hova tűnt el, hogyan talicskázták ki, ha kitalicskázták, illetve elképzelhető az, hogy ön téved, csak máshova fejlesztették, mondjuk, vagy mást fejlesztették. Hát nézze, a Híd a munkavilágában program, az egy 6 milliárdos program volt, ez egy nagy tévedés, a kormány azt mondja, hogy 1,6 milliárdot kért vissza, de nyilvánvalóan az egészet ellopták, hiszen semmi nem lett belőle, ott egy munka szövetkezetnek kellett volna lenni, semmi nem lett belőle. Volt egy roma államreform program, az 1 milliárdos program volt, az ég adta világon semmi nem lett belőle, a roma államreform Hova program. Hova tűnt a pénz? Kikhez került? Ezek általában, és ez nagyon fontos, ez fontos kérdés, ezek általában nem roma cégek, ezek magyar cégek, egy olyan céghálózatról beszélek. Mi az, hogy roma cég? Azt világítsa meg. Nem romákból álló cégek, ezek nem Farkas Flórián cégei. De Farkas Flórián magyar ember is, magyar politikus, magyar állampolgár. Mondjuk így. Tehát kettős identitású. Igen, tehát mondjuk így, tehát ezek a cégek, ezek egy olyan céghálózatnak a tagjai, akik Európai Uniós pénzeknek az eltüntetésére szakosodtak, nem csak ezekben a projektekben, teljesen más projektekben, olyan
olyan projektekben, akiknek semmi köze nincsen a roma felzárkóztatáshoz. Ezek ott is megjelennek, ott is megcsinálják. Hát például a Híd a munkavilágában programban az a cég, amelyik ugye havonta 600 ezer forintért adta a 5 éves Opel Corzákat bérbe, annak semmi köze nem volt a romákhoz, az csak szépen meggazdagodott ezen a programon. Én nekem nagyon régóta nagy vágyam Farkas Lóriánnal beszélgetni, aki semmilyen módon nem válaszol, talán látta Svábi Andrásnak az üres székes interjúját, az amikor feltette a kérdést, volt, csak a választ a szék nem adta meg. Ezért én most felteszem önnek a kérdést, és lehet, hogy ön húzza ki majd a gyufát, hogy esetleg lehessen ezzel például az önmondataival szembesíteni Farkas Lóriánt. Farkas Lórián lop, ön szerint? Ebben a programban egyértelműen felelős volt. Például a Híd a munkavilágában programnak én láttam a szerződéseit, a szerződéseknek a 70%-át azt ő írta alá, és a kifizetéseknek is a legnagyobb részét ő írta alá. Tehát nyilvánvalóan itt ebben felelős volt. Az, hogy az a pénz hova tűnt, hozzá vagy máshova, az más kérdés. Lopásban alapvetően központi szereplő, hiszen ezeknek a pénzeknek az eltűnése ő felelős, és ezért, amiről a mai napon is ugye szó volt, amiért most éppen újabban megint rasszista vagyok, megint csak felelős még akkor is, hogyha ő papíron ugye visszavonult, de az ő emberei vannak a roma önkormányzatban. Ha most azt mondta, hogy ha jól értettem szavait, Farkas Lórián felelős a lopásban, ezt nem tudom, hogy kell lefordítani teljesen. Büntetőjogilag is, hiszen büntetőjogilag is. Ön most ebben a pillanatban, ugye egy tévéműsorban, egy országos tévében, ebben a pillanatban még csak megrágalmazott valakit? Nem, én tettem egy feljelentést, illetve több feljelentést, ezekben egyébként mennek a nyomozások, érezhetően nagyon lassúak a nyomozások, a kormány elismerte, hogy többek között azt az 1,6 milliárd forintot azt eltüntették, csak a kormány azt mondja, hogy szabálytalanság volt, ő visszakérte ezt a pénzt. Ennek valakihol kell felelőse lenni, azokat a szerződéseket ő írta alá. Mondja meg őszintén, várja azt, hogy Farkas Lórián bepereli önt emiatt a kijelentése miatt, a korábbi kijelentések miatt, a sajtótájékoztatói miatt, amiatt, hogy most azt mondta, hogy érintett a lopás? Nem fog, azért, mert csak tényeket mondok. Tehát abban a programban, amiben 6 milliárd forintot elköltenek, de semmi nem valósul meg belőle, az nyilvánvalóan egy lelopott program. Akkor, amikor ő írja alá ezeknek a szerződéseit, meg a kifizetéseit, akkor szintén arról van szó. És ami a szemtelenség, tehát amivel ő túlél, ez a mostani program, 2 milliárd forintot adtak arra, 2 milliárd forintot adtak arra, hogy egy roma mentorhálózatot hozzanak létre. Ezt a 2 milliárd forintot elvileg nagyon szépen el lehetett volna költeni, hiszen van neki jogosultsága, hogy azoknak az embereknek, aki a hátrányos helyzetű roma embereket próbálják felemelni, azoknak adjunk pénzt, adjunk prémiumot. Ezeket a pénzeket lehetne erre használni, meg lehetne ösztöndíjakra használni. Ehelyett én azt az információt kaptam, hogy ezt a Farkas Lóriánhoz hű roma képviselők, meg az ő családtagjait kapták. Na most, hogyha az előbb megköszönte Farkas Félixnek azt, hogy önt lerasszistázta, és ezért lehetősége van például ezeket a dolgokat elmondani, akkor például most nem azt mondom, hogy várja, de szeretné azt, hogy Farkas Lórián mindezért önt feljelentse, hogy utána elmehessenek a bíróságra, és ott a bíróság előtt elmondhassa ugyanezeket, illetve a bíróság előtt önnél bizonyítási kényszer van, tehát be kell bizonyítania, amit állít. Most súlyos vádakat fogalmazott meg, fel van-e rá készülve, szeretné-e ezt a platformot? Ezeknek tulajdonképpen megköszönheti az ember, sajnos egyébként ezek is elég lassan szoktak menni ezek a dolgok, és igazán nem feltétlenül hozza meg az eredményt. Én, aminek örülnék, az, hogyha az Európai Uniós vizsgálatok is meggyorsulnának, mert akkor a magyar ügyészség is kénytelen lenne ugye ezt a vádemelést megtenni. Még egyszer mondom, itt teljesen egyértelmű, ezek a pénzek eltűntek, csak a magyar ügyészség próbálja kihúzni addig, vagy a választások utánig, vagy hogyha nem sikerül, akkor addig, amíg nem lesz már hol beszámolni de ezekről az esetekről. Ön azt mondja, hogy az ügyészség is egy politikai felügyelet alatt áll, vagy politikai érdekeket szolgál azzal, hogy például nincs vádemelés bizonyos időpontig, mondjuk a választásokig, jól értettem a szavait? Hát nézd, a Questor ügy, ott egy év után már vádemelés volt, pedig egy meglehetősen, az egy 70 milliárdos, vagy egy hatalmas és szerteágazó ügy volt. Itt, amikor a Híd a munkavilágában programról van szó,
szó, amelyik 6 milliárd forintról szólt, semmi nem jött létre belőle, tudjuk, hogy hogyan vitték el, tudjuk, hogy ki írta alá a szerződéseket, tudjuk, hogy ki írta ki a közbeszerzéseket, ki írta a kifizetési aláírásokat, és ehhez képest ugye még nincs kikérve a mentelmi joga, ez azt jelenti, hogy még nem merült fel az ügyészben, hogy esetleg Farkas Lórián lenne a... És egyetlen egy dolgot még hagyd mondjak, mert az egészből, ami a lényeg, az az, hogy, és amit legjobban megdöbbentett, én olvastam azt a jegyzőkönyvet, ami a Roma Önkormányzatnak arról az üléséről szól, ahol a Híd a munkavilágában programról beszélt először a Farkas Lórián. És ott erről az egész programról, a 6 milliárdos programról két mondatot mondott az övéinek, azt mondta, megígértem nektek, hogy fogtok kapni, mármint ti önkormányzati képviselők, teljes állást, tehát hogy foglalkoztatni foglak titeket teljes állásban, mert egy önkormányzati képviselőnek mondjuk van 30 vagy 50 ezer forintos tiszteletdíja. Megértem nektek, hogy kaptok teljes állást, és most erre itt van, itt a Híd a munkavilág. Abból nem sikerült, mert az bedőlt, és most itt a 2 milliárdos új program, és most megint én vagyok a rasszista. Véget ért a beszélgetésünk, egy szavas válasz, abból következtettem ki a kérdést, vagy abból alkottam meg, amit ön mondott. Politikai felügyelet, vagy nyomás, vagy befolyás alatt áll-e a független magyar ügyészség ön szerint? Én szerintem igen, elég sok ilyen jelet jelzek, hogy igen. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt járt ma este. Köszönöm szépen.